Na, sétáljunk. Ez a papucs nagyon rossz. Gyorsan elmegyek a boltba, és veszek egy másikat. Na, végre itt vagyok a boltnál. Itt vezeljük magát a mi cipőboltunkból. Itt van egy papucs. Jelen, bocsánat. Itt van egy szandál. Itt meg egy papucs. Nagy a választékunk. Válasszon! Hát itt van minden. Amit csak kívánhat az ember. Válassza ki, melyiket szeretné megvenni. Azt a tényleg nagy a választék. Na, nekem egy papucs kéne, tehát azt ott kérem. Azt kérem. Biztos a választásában? Hát persze, mennyibe fog kerülni? Hát mi van, az egy eredeti japán papucs, ezért sokba fog kerülni. 15 000-be fog kerülni. Van annyi pénze? Hát persze, hogy van, meg is veszem. Nyugodtan próbálja föl. Ha gondolja, van próbafülkénk is. Jó, felpróbálom, de próbafülke nem kell. Jó van, nekem mindegy. Na, nézzük azt a papucsot. Először jól megnézem, hogy milyen. Jól van. Szemlélés befejezve. Most pedig próbáljuk fel. Ó, mintha rám szabták volna. Jaj, olyan jól néz ki, nem? De szerintem is jól áll magának. Használja egészséggel. Na most kérem a lóvét. Jól van, mindjárt adom, csak még kipróbálom. Járkálok benne egy kicsit. Ezt a szandált átlépem. Hát, ez tökéletes. Annyira rám illik, passzol a lábamhoz, se túl nagy, se túl kicsi. Na, hát lehet, hogy pár év múlva kinövöm, de az nem baj. Na, akkor ezt itt megveszem. Mindjárt adom a pénzt. Parancsoljon, itt is van. Köszönöm szépen. Na, akkor ezt itt most fogom. És lerakom ide. Felveszem. Ez a papucs már úgy se kell. Már túl picike. Ezt ezért nyugodtan eldobhatom. Na, minden esetre viszontlátásra. Jól van, köszönöm a vásárlást. Jöjjön máskor is? Nem, dehogy is, én köszönöm. Jövök máskor is, hogyha megtetszik az a szandál. Akkor viszontlátás. Viszlát! Na, tehát ott tartottam, hogy mivel ez a papucs már úgyse kell nekem, neki ajándékozom a természetnek. Ég veled, régi papucs! Sose foglak elfelejteni. Na, de kényelmes ez a papucs.